Kicsi Gesztenye Klub. Gyerünk tehát, ezer csodát megismerhet az ember. Sirály, vigyázz, landolunk! Hoppá, ez a tenger! Tudtok úszni? Itt van Olli! Mindent tud a vízről! Számíthatsz rá pancsoláskor, tíz esetben, tízből! Készül Liza tábortüze, leszel szíves napsugár. Felhevülni, melegedni, megszáradni kéne már. Megérkezett Luffy Pofi, felhők hátán ott suhan. Mindent tud a levegőről, de még így is lepottyan. Itt az idő, ébresszük fel barátunkat, gesztenyét. Föld gyermeke, mutass utat. Kérdésünk az lesz elég. Kicsi Gesztenye Klub! Már látod, ahogy a nap kell, a hét és a dombon túl. A reggel hívogat, pattanj fel, az ágyból most szabadulj. És ébredj, ha utás jó kedvel, hisz már valami új. Ma újra vidáman dalol, kint egy picike. A varázsmagok. Van kedve valakinek később hógolyózni? Hm? Nincs. Azt nem tudom, tudjátok-e, de a hó egyébként... Fagyott víz, tudjuk! Jaj, csak ha valaki esetleg nem tudta volna. Jó régóta tart már a tél, nem igaz? De, jó régóta. Nagyon-nagyon régóta. Tulajdonképpen milyen évszak van? Nézzük meg! Kacag a gerle, nevet a nap. Fák ezer virágot bontanak. Tulipán kelyhén méhike zúg, füvekkel fut a kis gyalogút. Leveleságról lila virág, sóhajtja szélbe szép illatát. Barik születnek földre égre, tavasz van, végre, végre! Ez azt jelenti, hogy lemaradtunk a farsangról! Ne! Rendben, rendben! Mindenki nyugodjon meg! Kicsit belekényelmesedtünk a télbe. Igen! Emiatt megfeledkeztünk a tavaszi előkészületekről. Igen! Ez kicsit felelőtlen dolog volt, hiszen tavasszal van nőnap, anyák napja, gyereknap, és mindegyikhez virágok kellenek, amik sosem fognak időben kinőni, már rég el kellett volna mindet ültetnünk! Nincs valami varázslat, amivel virágokat tudunk növeszteni egy nap alatt?
virágok? Uh-huh. Egy nap alatt? De hogyan? Jaj, attól a farsangot még elmulasztottuk. Én rockstárnak akartam öltözni. Bubi, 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 ne most! Hívjuk Misztériót! Hozzuk a varázsgömböket! Misztérió. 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 Segíts nekünk! Nektek is jó reggelt. Ne haragudj, Misztérió, de itt a tavasz. Kizárt dolog. Tavaszra ki szoktak nőni nálatok a virágok, és én azoknak az illatára szoktam ébredni. Látod, épp ez a baj, hogy mi elfelejtettük a tavaszt, és nem ültettünk virágokat. És azon gondolkodtunk, hogy esetleg nem tudnánk-e pótolni valami szupergyorsan növő csodavirággal. Hát legyen. Itt van egy-egy varázsmag. Ezek nagyon gyorsan kivirágoznak, ha megfejtitek a titkukat. Miért? Mi a titkuk? Hová lett? Nincs vesztegetni való időnk. Munkára! Napsugár, húzd fel a redőnyt, hadd jöjjön be még több fény. Luffy, nyisd ki az ablakokat, kell a friss levegő. Olli, te hozz öntözőkannában vizet, én hozom a földet és a cserepeket. Hogy értette azt, Misztérió, hogy meg kell fejtenünk a titkukat? Én azt olvastam valahol, hogy a növényekhez beszélni kell. Nos, kedves virág, szólíthatom virágnak. Szerintem egyelőre szól is Magdinak. Magdi, érted? Hát jó, Magdikám. Reggel belenéztem a tükörbe, és nem tudtam eldönteni, melyik profilom az előnyösebb. Megbocsátasz? Próbálok beszélni Magdihoz, az új barátnőmhez. Én Magdi helyében már rég megszüntettem volna veled a barátságot. Olyan unalmasokat hordasz neki itt össze. Ne figyelj oda, Magdi! Luffy, légy szíves! Próbálok rájönni, hogy ifjabb gesztenye egycikű vagy kétszikű növény. És ha nem gesztenye lesz? Attól még büszkén viselheti a nevemet. Én meg úgy fogom hívni, hogy Lézerszem űrkapitány. Olyan hangosan! Még, Szabdi egy szót sem hall abból, amit mondani próbálok neki. Porrék, fújjad még, bocsánatot kérek, bocsássatok meg! Na jó, ezek ma már úgy sem fognak kinőni. Legjobb lesz aludni, későre jár. Szia! Egyet, Magdikám! Hogy aludtál? Micsoda? Ha számításaim pontosak, ifjabb gesztenye mára elérte a következő fázist, ami... Egek! Lézer szeműrkapitány felkészült az extra adag vízre. Micsoda? Bim, buporék, fújjad még, szálljad még, bubi, bubi, ti mit szólnátok ahhoz a névhez, hogy hosszú, vagy sudár, talán langaléta? Nem is tudom. Bubi, bubi, buporék, hajjad még, szálljad. Megjöttem. Sziasztok! Sziasztok! Hát ti mit csináltok itt? Ezt nem értem, pedig mindent tudományos alapra helyeztem.
lehet, hogy Magdi tényleg unalmasnak találta a történeteinek. Lézerszem űrkapitány, a küldetés megbukott. De Luffy Puffinak sikerült. Igen, ennek örömére el is énekelek egy kis... Ne! Miért nem engeditek meg neki, hogy énekeljen? Mert mióta rájött, hogy késő rockstárnak öltözni a farsangra, állandóan ezt csinálja. Talán a számításaim is miatta csúsztak félre. Ráadásul hamis. Igen. Tehát Luffy Puffy énekelt, és az ő virága nyílt ki. Megnézhetem a többi cserepet is? Valóban itt virágnak nyoma sincs. Megvan! Harangvirág! Trombita virág! Harson a virág! Kürt virág! Csoda dolgot ígér a tavaszi szél, új életre kér most a föld. Kicsi magokból virágok bújnak elő, a szürkét felváltja a zöld. Egy trombita majd harangok váltják a kürt szavát. Ahogy együtt zenél ez a sok-sok virág, úgy ébred fel a világ. Csoda dolgot ígér a tavaszi fény, kis patakban olvad a jég. Ha a nap kacsint ránk a felhők mögül, szikrázok kéklőbb az ég. Egy trombita zeng, aztán harson a szól, majd harangok váltják a kürt szavát. Ahogy együtt zenél ez a sok-sok virág, úgy ébred fel a világ. Csuta dolgot hoz el a tavasz nekünk, egy hosszú hideg tél után. Mi a természettel együtt felengedünk, és tudjuk már közel a nyár. Egy trombita zeng, aztán harson a szól, majd harangok váltják a kürt szavát. Ahogy együtt zenél ez a sok-sok virág, úgy ébred fel a világ. Egy trombita zeng, aztán harson a szól, majd orgona zárja a kürt szavát. Ahogy együtt zenél ez a sok-sok virág, úgy ébred fel a világ. Ne haragudj, Luffy Puffy, hogy nem hagytunk énekelni. Végül is te fejtetted meg a titkot. Igen, és már tudjuk, hogy a virágoknak nem csak megfelelő földre, fényre, vízre, friss levegőre, hanem törődésre is szükségük van. Semmi gond, srácok! Ha, hé, nyolc! A bubi-bubi-bubari! Több annál, hogy levegőnek néz! A bubi-bubari! Álom szép! A bubi-bubi-bubari! Több annál, hogy levegőnek néz! Álom szép! Igen! Lesz,